Hölgyeim és uraim, nagyon nagy szeretettel köszöntöm mindannyiukat. Új sorozat, Vivaldi, úgy látom, hogy Vivaldi népszerűsége semmit sem kopott meg az elmúlt 300 évben. Ugyanez volt az ő fénykorában is, ő volt a nagy sztár Európában. Viszont nem tudom, hogy tudják-e, hogy kinek köszönhetjük azt, hogy mi most itt ülünk ma, Vivaldi bérletben. Johann Sebastian Bach egy bizonyos korszakában, az 1710-es években Weimarban szolgált, és az ottani fejedelem, egy bizonyos Wilhelm Ernst, azaz Vilmos Ernő unokaöccse, aki mindössze 18 és fél évet élt, zenebolond volt. Nem csak zenebolond volt, hanem kottákat gyűjtött. És mire meghalt, addigra egy hatalmas nagy kottatára volt már. Különösen az olasz zenét rajongott. Nagyon jobban volt Bachal. 2 évig Hollandiában, Németalföldön tanult, majd amikor visszaérkezett, egy köteg olasz kottával odaadta Bachnak, hogy hát, ha tud vele valamit kezdeni, hiszen Bach annyira nem volt járatos a akkori európai zeneirodalomban. Talált a kották között számtalan hegedű versenyt. Annyira megtetszett neki ez a stílus, nem ismerte az akkori koncertos stílus, hogy úgy gondolta, hogy ő megtanulja néhány hónap leforgása alatt. Mi a legjobb módszer arra, hogy megtanuljunk egy ilyen versenyművet? Azt, hogy szépen átírjuk ezeket a darabokat. Hát nem teljesen átírjuk, mert mondjuk, ha Vivaldinak az jutott az eszébe, hogy mondjuk ez a nóta van a hegedűben, erre a zenekar azt mondja, hogy ezt játssza a zenekar, azt mondja Bach, hogy ez így ennyiben nem maradhat, ezért, ha nem lennék Bach, hogyha nem írnék hozzá valamit, és akkor ezt így folytatja, hogy tett hozzá rögtön egy ellenszólamot a bal kézbe, hát Bach, azért mégis tegyünk hozzá valami németeset, de minden esetre csodájára járt ezeknek a műveknek, és így tanulta meg az olasz stílust, talán ismerik az olasz koncert című darabját, ami ennek a stílusnak egy ilyen tulajdonképpen összegzése. No már most, ezek a kis kották 16 hegedű versenyt írt át így csembalóra, ezek a kották szépen a Bach kultusszal együtt úgy feledésbe merültek, és ott nyugodtak valamelyik poros szobában, vagy éppen egy könyvtár mélyén. Egészen addig, ameddig a 19. század elején Felix Mendelssohn, akinek azért a nagyanyja, egy Bach fiúnak volt a kedvenc növendék, és náluk rengeteg Bach kotta volt a családban, föl nem fedezi újra a Bachot, Máté Pasió történetét ismerik, bemutatják, és innentől kezdve beindul a Bach kultusz. Na, ha beindul a Bach kultusz, kutassunk egy kicsit a kották után. És egyszer csak jön egy zenetudós, aki 1850-ben megtalálja ezeket a kottákat, ezeket a furcsa versenyműveket. Az van, hogy Bach koncerto, tehát ez nem igazán Bach stílus. És kiderül, hogy van egy olyan zeneszerző, hogy Antonio Vivaldi. És beindul a Vivaldi kultusz. Ha Bach nem írja át ezeket a darabokat, lehet, hogy még ma is valahol egy kastélynak a padlásán porosodna az egész életmű. Nem teljesen igaz, ezért vigasztalásképpen most gyorsan eljátszom önöknek ezt az első tételt, hogy ezt a kereszteződést lássák, ez egy műsoron kívüli kis bevezető ajándék, vagy kettcsináló. Tehát tulajdonképpen úgy kell elképzelni, hogy ami a jobb kézben hangzik a felső szólamban, az teljesen megegyezik Vivaldi koncertójával, egy teljes hanggal lejjebb van transponálva minden. A bal kezet Johann Sebastian Bach feldúsította. Az egyszerű kis bőgő szólamból csinált tulajdonképpen egy versenyszólamot. Ez az F-dur koncerto, elárulom a titkot, de majd későbbre akartam. Ez az ennek a bizonyos harmóniai találékonyság sorozatnak, amiből önök az első művet fogják majd mindjárt hallani a zenekaron, annak a harmadik darabja, a G-dur hegedű verseny. Thank you.
íródott. Ez. Az ugye nem erre a hangszerre írta Johann Sebastian Bach ezt a darabot. Itt látjuk, na most, hát innen érdekes a történet, mert van még egy forrás, ahonnan összegyűltek ezek a Vivaldi dokumentumok. És ezzel a forrással kapcsolatban, hát nekem egy nagyon szubjektív élményem van, én 20 évig nyarant ebben a kastélyban éltem. Nem rossz. Igaz, csak egy-egy hónapot, és mindig haza kellett jönnöm. Úgy kell elképzelni, hogy a hátam mögött szarvasok legelnek, vagy őzek éppen. De ennek a kastélynak a könyvtára szintén őriz hihetetlen mennyiségű Vivaldi művet. Többek között a Vivaldi összes csellóra írott versenyműve ebbe van. Itt van például egy márványterem, ahol egy koncertterem manapság. És itt látunk egy koncertet, és csak azért mutatom ezt a koncertet, mert ott alul, balról, jobbról egy kopasz fejet látunk, egy fiatal szemüveges kopasz fejet, az a mostani gróf, aki tulajdonos ennek az egész dolognak, és ami egy családról van szó, az a Schönborn-Wiesenthal család, amelyik választófejedelmek voltak, püspökök voltak benne, egy fantasztikus, jelentős német család volt, akik többek között az egyik egy Johann Philipp Franz von Schönborn, éppenséggel ő is nagy zenegyűjtő volt, maga is játszott egy hangszeren, és hát ennek a könyvtárnak is rengeteg Vivaldi dokumentuma van. És tulajdonképpen ebből a két irányból indult el a Vivaldi kultusznak a kialakulása, a re-kultusz, az újraindítása, mert hiszen sokáig azt se tudták. A zenetörténetben voltak dokumentumokról, de darabjai nem nagyon forogtak közkézen. Itt látjuk ezt a bizonyos úriembert, a Schönborn családnak ezt a Johann Philipp Franz tagját, és hát akkor most csapjunk a közepébe a dolognak, mert hiszen mi az, hogy Vivaldi kultusz? Egyáltalán mi az, amit Vivaldi annyira tudott? Hát hegedülni sokan tudtak. Itt van Arcangelo Corelli. Hát talán még jobban is hegedült, mint ő. Hát ő a Concerto Grossónak a feltalálója, vagy megalkotója. Giuseppe Torelli. Hát ő már néha írt hegedű versenyt is. És hát a nagy vetétárs, aki már Velencében van, Albinoni, hát ő szintén. Hát akkor mitől jó Vivaldi? Vivaldi kitalált egy olyan stílust, ami tulajdonképpen, hogyha Bach zenére azt mondom, hogy a Bach olyasmi, mint egy ilyen lián, hogy ahogy hallgatom, így körbevesz, megóv, megvéd szeretettel, de rám csavarodik. Nem tud elengedni. Vivaldi zené az inkább olyan, mintha egy szökőkúton ülnénk, és a szökőkútnak van akkora ereje, hogy dobáljon fölfele minket, persze olyan kedvesen, kellemesen, és állandóan süt a nap, és állandóan tavasz van, még akkor is, amikor vihar jeleneteket ír, akkor is azt érezzük, hogy nem komoly, nem halunk bele. Hát persze egy velenceinek könnyű. Hát Velencébe jött az egész világ minden irányból. Utazók, kalandorok, hát a összes uralkodó oda jött szórakozni, amikor volt a karnevál időszak. Hát ilyen közegben meg a klíma sem olyan rossz. Nagyon jókat lehet írni, de valójában az az ő titka, hogy képes volt a természeti elemeket belevinni a hegedűjátékba, képes volt a természeti elemeket, ami az embernek a hétköznapja, belevinni a rutinfajta zeneszerzésbe, és képes volt arra, hogy kitalálni egy olyan formát, ahol a hegedű szólista uralkodóvá válik. Corelli, amit csinált, az az volt, hogy egyenrangú a zenekar és a szólisták. Sőt, a szólistákból inkább csoportok versenyeztek a zenekarra. Vivaldi azt mondja, nem. Szólista nem egyenlő az elsők között, hanem ő az első. Jó, ezért viszont olyan szólamot kap, amiért meg is kell dolgozni. Van benne hang bőven, de ha nincs benne sok hang, akkor viszont olyan gyönyörű kantilénák vannak benne, hogy ott aztán megmutathatja, hogy mi hegedűs legyen a talpának, ezt szépen eljátsza. És ez valami hihetetlen módon robbant be az európai köztudatba az 1700-as évek elején. Ehhez kellett neki még egy valami, a jobboldali kép alján látnak egy nevet, hogy Estienne Roger. Ez egy francia úriember volt, egy hugenotta volt, aki pont Bach születésének az évében, 1685-ben, amikor a Nanti ediktumot úgymond felszámolták, és innentől kezdve a protestánsoknak a francia földön való szabad vallásgyakorlása veszélybe került, elmenekült Franciaországból a családjába, és átment Hollandiába, illetve akkor még német alföld volt, Amsterdamba. Elképesztő jó kapcsolatai voltak, nagyon jó szimata volt, létrehozott egy nyomdavállalatot,
és elkezdett kottákat is, zeneműveket is nyomtatni. Akkoriban még azért nem volt olyan sok nyomda a vállalat, amelyik zeneművekkel foglalkozott volna. Hihetetlen jól tudta terjeszteni a műveket, és pillanatokat kiszimatolta, hogy ez az Antonio Vivaldi Velencéből abból lesz valami nagy sztár, annak érdemes kiadni a kottáit. A harmadik ópuszát Vivaldinak már ő adta ki, és tudjuk azt, ez az 1710-es évekről beszélek, tudjuk azt, hogy egy-két éven belül egész Európa bárhol meg lehetett találni ezeket a kottákat. Hol kalóz kiadásban, hol ő továbbadta az idézőjeles jogait egy angol kiadónak, egy francia kiadó is kiadta, mint ott látszik. Elképesztő népszerűség vetett szerti Vivaldi. Tehát nem csak a művek voltak jók, hanem a terjesztő hálózat is ezen a nyomdászon keresztül, illetve kiadón keresztül meg volt oldva. Hát így lett pillanatokat hír, persze ehhez kellett azért zenei tehetség, és kellett minden egyéb. Ez a bizonyos harmóniai találékonyság, ennek a bizonyos úriembernek lett ajánlva Toszkána nagyhercegének, harmadik Ferdinándnak, aki maga is műkedvelő zenész volt. Azért is érdemes volt ajánlani egy-egy művet egy-egy híres uralkodónak, soha nem lehet tudni, hogy nem kell egyszer egy állás mondjuk Firenzébe. Soha nem lehet tudni, hogy nem kell egyszer valami kis támogatás valamilyen célra. Soha nem lehet tudni, hogy ha hatóságokkal összetűzésbe kerülök, nem kell valahonnan valami támogató segítség. Itt van Antonio Vivaldi, és akkor most egy kicsit beszélnék önöknek erről a sorozatról. Ez a bizonyos harmóniák találékonyság, ez 12 hegedű verseny. Ezt nem egyszerre írt, ez kb. 10 év munkájából válogatta össze. Majd jövő alkalommal Velencéről beszélünk, akkor elmesem azt, hogy mi, hogy is nézett ki Vivaldi hétköznapi élete, de neki ugye volt egy olyan állása, ami egyszerre tanári állás volt, és a növendékeit el kellett látni zenekari darabokkal, versenyművekkel, úgyhogy Vivaldi kötelességből is rengeteg hegedű versenyt írt. Zárójelben mondom, Stravinsky-nak van egy nagyon gonosz megjegyzése Vivaldiról, azt mondja, hogy Vivaldi kitalált egy hegedű versenyt, és rögtön abból 500-at írt. Ebben a kis csomagban, ebben a 12 műben vannak olyan művek, olyan versenyművek, amelyek tulajdonképpen ilyen házi használatra készültek, és vannak egészen látnoki módon zseniális, egész különleges hanghatásokkal, tartalommal jelentkező művek. Nagyon jól válogatta össze, hihetetlenül ráérzett arra, hogy hogy tud egyszerre megfelelni még a múltnak is, a konzervatívoknak is, és hogy tud megfelelni azoknak, akik már valami újdonságra vágynak, már szeretnének valami új hangot hallani. Abba az időben is úgy ment a dolog, hogy hamar megunták a mindennaposat, és mindig újabbat és újabbat akartak. Persze mindig kortárs zenét akartak. Úgy van fölépítve ez a 12 hegedű verseny, hogy hármas ciklusokban, az első az egy 4 hegedűre írott mű, a második a ciklusból egy 2 hegedűre írott, és a harmadik az mindig egy szóló hangszer. Tehát 4 darab 4 hegedűs verseny van, 4 darab 2 hegedűs, és 4 darab szóló versenymű ebbe a ciklusba. És az is egy érdekessége, hogy a partitúra most már 7 szólamba van leírva, ez tulajdonképpen egy hatalmas nagy zenekart jelent már az akkori viszonyokhoz képest. 4 hegedű szólam, 2 brácsa, és egy cselló kontinó szólam, ami tulajdonképpen egy cselló, egy bőgő és egy csembalistát jelentett. Tehát az az 3 játékos. Nem kérdezik meg, hogy maga a szó az, hogy versenymű, ez mit jelent, hogy koncertó? Vagy ezt mindenki tisztában van vele, mert én sokáig tévedésben éltem. A koncertáre igéből arra gondolt az ember, hogy hát ez egy versengés, hiszen a szólista verseng a zenekarra, a zenekar bizonyos apparátusai versenyek egymással, de nem teljesen erről van szó, hanem a koncerére, azaz össze cseng egyet ért, összeköt valami valamivel, ezt jelenti, tudnélik. Vivaldit megelőző időszakban egy együttest összehozni, hogy legyen meg egy konkrét, egységes hangolásuk, hangzásuk, az gyakorlatilag képtelenség volt. Tehát lehet, hogy már a város másik felében másképp hangoltak a muzsikusok, és az összejöttek, akkor káosz volt belőle mindig. És ezért igazából nagy együttesre nem írtak még, inkább ilyen kis kamaracsoport, 3-4 hangszeres csoportok. Jó, voltak ezek a Corelli-féle koncertó grosszok, de alapjában nem ez volt, hanem a trioszonáta volt abban az időben a csúcs. Azt még úgy, ahogy össze lehetett hozni. Ilyen nagy együttes nehezen. És igazából ez a concertére, concerto, ugye reneszánszban konzortnak hívják az együtteseket, igazából ezt jelenti, hogy most már együtt hangzik, most már tulajdonképpen tökéletesen tudunk együtt muzsikálni.
Szóval ennek a koncertó stílusnak az atya Antonio Vivaldi, és tulajdonképpen ezért lett ő egy kikerülhetetlen figurája a zenetörténetnek. Hát amiket írt, azokat meg ismerik maguk is csoda-csoda hátán. Hát akkor kezdődjék a hangverseny most már valójában, és akkor hallgassák meg ezt az első ámol versenyművet. Ez egy háromtételes versenymű, ez a két hegedűre írott versenymű. Úgy kell elképzelni, hogy itt még a zenekar kétféle funkcióban van. Van egyszer már az új funkció, hogy én a nagy zenekar tuttikat játszok, vagy ripienónak hívták ezeket a részeket, amikor heves, nagy mozdulatokkal, nagy hangzással szól a zenekar, és akkor utána jönnek azok a szóló részek, ahol a zenekar, de halkan, kevesebb szólamban kíséri. És vannak még a régebbi hagyományosok, amikor a szólistát nem a zenekar kíséri, hanem csak ez a bizonyos kontinua csemballó, a bőgő és a cselló együtt. És akkor ez váltakozik. Van egy rész, ahol a zenekar játszik, tuttit, van, ahol a szólisták játszanak, megint zenekar, és ebből a váltakozásból alakul a koncertó forma. Amit még esetleg érdekes tudni önöknek, hogyha két hegedű szólamát nézzük, ott is sokféle variációt lehet elképzelni. Van az, hogy az egyik hegedűs tartja a kezébe a hangszert, és figyelj, a másik mit csinál. Aztán van olyan, hogy ketten párhuzamosan ugyanazt játszák, az egyik egy terccel vagy egy szextel lejjebb, mint a másik. Van olyan, hogy egymásnak felelgetnek. Egyik nem a tiéd, a másik az enyém. Van, amikor egymással versengenek, hogy ki tudja gyorsabban eljátszani. És van olyan, amikor az egyik virtuós passzázsokat játszik, a másik pedig egy gyönyörű dallamot énekel alatta. Érdemes megfigyelni a két hegedűnek ezt a rendkívül sok változatát. Ez is Vivaldinak egy nagyon jelentős találmánya, hogy különféle rangokat, rangsort kezdeményez a két szólista között. A második tétel, ahogy illik, egy gyönyörű szép dallam, de az érdekessége az, hogy mintha a zenekar megnémulna, illetve nem megnémulna, csak egyetlen egy szólamba tud játszani. Mindenki uniszónó ugyanazt a dallamot játsza, és ennél még rosszabb, hogy ez a dallam az mindig ugyanazt a ritmus képletet jelenti. Mondhatnánk azt, hogy azért ez disznóság kedves Vivaldi, azért ennél egy kicsit komolyabban lehetett volna venni egy hegedű versenyt, nem egy szólam a kíséret, a zenekar, minek ehhez ennyi muzsikus. Na de épp ez az érdekes, hogy ki mert ilyet leírni a zenetörténetbe. De a zenekar egyetlen egy szólamban szólal meg. Fantasztikus élmény ezt meghallgatni. A harmadik tétel az pedig tulajdonképpen a kiéheztetés művészete, ezt a címet adnám neki, ami arról szól, hogy tekerjük a hangokat, iszonyatos sebességgel, minden, most már jó lenne valami dallamosat, hogy legyen mit hazavinni, és már azt hiszik, hogy vége a darabnak, hogy egyszer csak azt látjuk, hogy nem is az első hegedű, hanem a második hegedű elkezd egy olyan dallamot, mint a négy évszaknak a tél lassú tétele, egy olyan dallamot, amitől hát egyszerűen az ember beájul, vagy egyszerűen az ember megnémul, mert nem is tudjuk, hogy honnan bújt elő ez a dallam. És érdemes figyelni azt, hogy magukban milyen hatást kelt az, amikor egyszer sok zizegő hang közül kibontakozik egy ilyen dallam. Ez is Vivaldinak az ötlete. Más biztos, hogy ez elejére tette volna a darabnak, hogy a közösséget megfogja, ő pedig a legvégére hagyja ezt a legszebb dallamot. Hölgyeim és uraim, akik előadják, Mező Péter és Tóth Gabriella, mind a ketten a zenekarnak a tagjai, és hát az Óbudai Danubia zenekar előadásában most először hallgassák meg az Ámol kettős versenyt a Harmóniai Találékonyság című ciklusból.
Önök a L'Estroir Monico, azaz a Harmóniai Találékonyság című sorozatból, 12 hegedű versenyből a 9-est hallották, az Ámol 2-ös verseny. Remélem nem csodálkoztak, hogy nincs karmester. Remélem nem csodálkoztak, hogy állnak a művészek. Van szék a BMC-be, és van karmester a Danubia zenekarnak, de abban az időben így nézett ki ez. Tehát a karmester az maximum a csembaló mellő irányított mondjuk egy opera előadást, de amikor ilyen vonóskari játék volt, zenekari játék, akkor a koncertmesternek volt a feladata, vagy a szólistának irányítani az együttest. Igazából az a hagyományos értelembe vett bottal, vagy kézzel, karmesteri pálcával, vagy kézzel vezénylő karmester, ez ugye a 19. század elején kezdődik úgy igazából életre kelni, megint Mendelssohn nevét kell mondanom. Ő volt többek között az első között, aki már karmesteri pálcával vezényelt. No, visszatérve, a következő mű nem hegedű verseny, hanem hivatalosan furulya verseny, pikoló furulya, de abban az időben nagyon sok ilyen apró fúvós hangszer volt, és nem egészen világos, hogy Vivaldi idejében melyik hangszert használták. Manapság pikoló versenyként használják, mert egy bizonyos olasz zeneszerző Mali Piero áthangszerelte a darabot, és ő úgy döntött, hogy ezek pikoló versenyek. A pikoló ugye a fuvolának a kis testvére, egész apró kis hangszer, jó pici kéz kell hozzá, de mindesetre nehezebb játszani rajta, mint régen a furujákon tudtak játszani. Azon kívül a furuján csak üres lukakat kellett lefogni, a pikolón már van ellenállás, az úgynevezett klapni a billentyűkben, tehát sokkal nehezebben szólal meg, kicsit hasonló helyzet, mint amikor ma modern zongorákkor akarunk játszani barokk zenét, ami csembalóra, vagy esetleg később fortepianóra írtak, egész más érzet. Kérdeztem is Muca Gabriellát, a szólistát, hogy milyen különbség van, vagy milyen különbséget gondol a kettő között, azt mondja, sokkal nehezebb manapság ezt az apró technikát hihetetlen sebességgel előadni, de hát a mai zenészek mindenre képesek. Három tételes mű, hiszen a koncertónak kötelező három tételes lenni, kötelező két gyors tételnek a szélén lenni, egy lassúnak középen, de az nem kötelező, amiket Vivaldi belekomponál ebbe a műbe. Például második közjáték talán majdnem 30 másodpercen keresztül futkároznak az ujjai a szólistának. Aki próbálja, meg tudja számolni, hogy hány hangot játszott el, szerintem egy éves bérletet kap ingyen a zenekartól, elképesztő, de nem egymás mellett lévő hangokat, hihetetlen nagy ambitusa van, nagyon nagy a játék lehetőség. Vagy például egy másik helyen akkora ugrások vannak benne, mint a Mozart áriákban, ezen a pici hangszeren a legszélsőségesebb lehetőséget, hangköz lehetőségeket, ugrásokat kihasználja a Vivaldi, de arra is van példa, amikor egy madárcsicsergésszerű trillákat, virtuóz dissítéseket fogunk hallani a darabban. Elképesztően virtuóz a mű, és ami a Vivaldira annyira jellemző volt, és amelyet annyira szerették a zenét, az a hihetetlen frissesség és lendület, hogy be fog robbanni a zenekar, és szinte így eltolja a tempót, és a fuvolista, illetve tehát a pikoló játékos, az pedig nem fog kapaszkodni, hanem erre rátesz még, és ő még gyorsabban fog játszani. Hölgyeim és uraim, jó szórakozást ez a három tételes mű, ez a C-dur pikoló versenyt fogják hallani, Muca Gabriella a szólista, szintén a zenekarnak a fuvolistája, és az Óbudai Danubia zenekart Mező Péter vezetésével fogják hallani.
Hölgyeim és uraim, szoktak-e azon elgondolkozni, hogy zenei értelemben, vagy zenetörténeti értelemben mi vagyunk az utókor? Tehát abban az időben, amikor Vivaldi ért, akkor ugye minden kortárs zene volt, minden jelen volt. Nekünk megadatik az a kiváltság, hogy szinte 200 éve visszamenőleg hallgatjuk a zenetörténetet. Ők mindig jelenbe hallgatták a zenetörténetet. Na most nekünk, mint közönségnek ez egy fantasztikus lehetőség, mert össze tudjuk hasonlítani a reneszánsz zenétől kezdve egészen a legújabb kompozíció, hihetetlenül rálátásunk van, de azt ugye nem felejtik el, amikor ők értek, akkor ők még nekik nem volt ilyen nagy rálátásuk a dolgukra. Jó, hogyha a környezetüket ismerték. De nem is ezért mondom, hanem most mit tegyen egy mai zeneszerző, aki a jelenben él, de ilyen mennyiségű információ halmaz meg, ismeret anyag van a háta mögött, ismeri az egész zenetörténetet, mindent megírtak. Mindenről tudnak, nem lehet ugyat kitalálni. Mit csináljon egy zeneszerző? Akassza fel magát? Hagyja abba? Menjen el máshova, vagy másik bolygóra? Mit tud tenni? És akkor jönnek a kísérletek, és mi közönség, a jelenkor közönsége, persze fanyalgunk, hogy hát ez nem szép. Jaj, ez az egész dolog, ez valahogyan öncélú, olyan magamutogató, és itt a, és itt a. Vagy az, hogy ó, ezt hallottuk, hát ugyanazt írja, amit 300 évvel megírtak mások. Áh, nem tudnak ezek semmit se kitalálni. És akkor jönnek zeneszerzők különleges gondolatokkal, és azt mondják, hogy kedves közönség, maga például a 4 évszakot folyamatosan hallja mindenütt. Bevásárolóközpontoktól kezdve, telefonjelző, kijelző, amit akarnak, mindenütt ott a 4 évszak. Nem is tudnak lefeküdni annélkül, hogy ne hallják magukban ezt. Mit kezdenek önök ezzel a darabbal? Tudnak valamit kezdeni? Itt van benne az életünkben, beszívódott. Úgy, mint a közlekedési lámpa. Mi van akkor, hogyha én, mint zeneszerző, nem úgy hallgatom a zenét, mint önök, felületesen, hanem belemászok újra a darabba? Megpróbálok Vivaldi lenni a darabban. Megpróbálom, ha nem is azt az utat követni pontosan, ahogy ő komponálta a darabot, de ugyanúgy belemélyülni egy gondolatba. Esetleg egy Vivaldi műről valami eszembe jut, kibontani azt a gondolatot. És így tovább, és így tovább. És tulajdonképpen egy fantasztikus kalandra hívja önöket a következő darab, amit mondhatnám azt, hogy egy ilyen Vivaldi remix, de nem abban az értelemben, ahogy szokták csinálni, hogy a Mozartot, meg Schumannt, meg minden ilyen könnyű zenés stílusba átalakítják. Nem is abban az értelemben, hogy Jacques Lussier például a Bach műveket fantasztikus módon feldolgozta, hanem azt mondja a szerző, hogy én kb. 75%-át a darabnak eldobom. Már a 4 évszakról beszélek. Nincs, nem kell. Ami megmarad, az viszont annyira beleég az agyamba, a tudatomba, hogy nem tudok szabadulni tőle. Mi következik ebből? Rengeteg motivumot ismételgetek belőle, mert most valahogy azt érzem, hogy ez a gondolatba való belemélyülés, ez fejezi ki leginkább az én viszonyomat a darabhoz. Úgy érzem, hogy most mélyebben vagyok benne a darabba. És hagyd ne folytassam, mindjárt megmutatjuk egy-két részletet a darabból, mielőtt végighallgatnánk, hogy milyen ötletek, milyen lehetőségek vannak egy ilyen zeneszerző fejjel való gondolkodásra. Magát a zeneszerzőt, Max Richtert, én nem tudom, hogy Magyarországon játszották-e már bármelyik más darabját, nem néztem utána, de én a nevével bevallom őszintén most ennek a koncertnek kapcsán találkoztam először. Egy nagyon menő 50-es évei közepén járó német zeneszerző, mindenféle stílusba komponál, de azért elsősorban inkább a könnyedebb műfajakat kedveli, de abszolút klasszikus képzettségű zenészről beszélünk, és szeretném felolvasni azt, hogy ő mit nyilatkozott a bemutatón, 2012-ben mutatták be ezt a darabot. Azt mondja, hogy Vivaldinak ez a műve mindenütt ott van. Én már valamilyen módon már nem is tudom hallani. Ez a terv, ez a projekt arról szól, hogy megpróbál magamból újra előhívni, magamban előhívni személyesen ezeket a hangokat, és belebújni ebbe, és újra felfedezni a darabot, és ezáltal új lépéseket tenni egy jól ismert táj fele. Egy másik helyen egy ilyen kémiai hasonlattal mondja, hogy beleteszünk egy tégelybe egy-két molekulát, és ahhoz hozzá vegyítünk bármi más, és azt várjuk, hogy mikor robban föl. Ijesztő lesz a darab azért bizonyos értelemben, aki nagyon szereti a telet,
az most azért egy picit kapaszkodjon eleinte meg a szék szélébe, majd amikor egybe eljátszok, akkor már jobban fogják érezni magukat. Egyébként ő az az úriember, aki ennek a filmnek a zenét szerezte. Flieg auf Benedek filmjéről van szó, a Méh. Talán ismerik, vagy látták, tehát azért van némi magyar vonatkozása a szerzőnek. A bemutatón egy Daniel Hope nevű hegedűs az, aki társához szegődött, és most mondom, hogy a hegedűsünk, Bodor János, aki elő fogja adni, a hegedűsöknek nagyon nehéz ez a darab, mert igazából közismert részeket kell játszani a darabból, de egy kicsit módosítva. És néha az embernek ott van az ujjában az eredeti Vivaldi darab, és akkor kell rágódni, hogy úgyis nem, itt egy hanggal kevesebb kell játszani, nehogy többet játsz. Szóval nagyon, de mindjárt meglátják, hogy miről szól a dolog. Úgyhogy megkérném János, hogy jöjjön be, és akkor egy-két részletet meghallgatnánk ebből a kompozícióból, amíg bejön. Én gondoltam, hogy csak kontrasztként, ugye Vivaldi a négy évszak minden tételéhez, minden évszakához írt egy saját szonettet, és gondoltam, még egy pillanatra még szeretnék felolvasni a Vivaldi szonettjét a térről, hogy igazi kontrasztként, hogy hogy hat. Küszködni fázva csikorgó havakkal, csikorgó fájó rettenetes szélben, topogni sűrűn, meg ne fagyja télben, jeges világban, vicsorgó fogakkal, húzódni tűzhöz, terített vígasztal mellé, míg ott künt csak úgy szakad délben, majd síkos úton, jaj, eleső félben, tovább haladni, mindig egy arasszal. Vigyázz, megcsúszol, lábad nem szaladhat. No, kelj föl, indulj, hanem aztán jó kis roppanás, jég volt, beszakadt alatt. Sirokkó, bóra, ezerféle kófic roham a csaprád, zúgó szélhadaknak. Ilyen a tél, hát, de van benne jó is. Rónai Mihálynak a fordítása. No, három tételes művet komponált Vivaldi, ugye? A Max Richter is három tételes művet komponált, hát azt úgy illik. Két gyors tétel a szélén, két gyors tétel a szélén. Középen egy lassú tétel, középen egy lassú tétel. Ugye az első tételben Vivaldi azt akarta, hogy vacogjon a fogunk, a második tétel a kandalló, melege, jaj, de szép. A harmadik tétel meg a havazás, hóesés, pehelyek, ahogy jönnek le. Fú, hát mit tud ezzel kezdeni egy mai szerző? Hallgassák meg, hogy kezdődik a darab. Én most megkérem Krisztiánt, hogy még ennél szebben játssza az elejét. Így is nagyon szép volt, de most tényleg ne, tehát most a hagyomány. Tehát egy normál csellista így csellózik, ahogy most hallják. Gyönyörű, szép gömbölyű hangokat játszik. Na most jön Max Richter csellistája, aki szintén normális, mert olvassa a Kottát, és... Hallják? Ezt tudják, hogy sul ponti cello, ez azt jelenti, hogy ahhoz a bizonyos híthoz, ami a hurokat így kifeszíti, ahhoz egyre közelebb kell menni a vonóval, és akkor adja ez egyre ezt az ilyen nazálisabb hangját az egésznek. A szerzőnek az első kérdés az, hogy így játssza a zenekar ezt a vicsorgató, fogvacogtató jelenetet. Hallhatnánk akkor ezt a zenét? Szerintem. Köszönjük szépen. Tehát hát nem egészen így szól az eredeti darab, a hangok azok még stimmelnek. És még egy ideig még azt hiszük, hogy csak annyi történik, hogy egy picit áthangszerelő, egy kicsit más vonásokat ad a zenekarnak, de aztán jön az a nagy híres tutti jelenet, ami négy dejedben van leírva a darab. És erre odaírja, hogy 7-es darab 16-od. Na most szegény Heged is megtanulta, hogy 8 darab 16-ot kell játszani két negyed alatt, 4 negyed alatt a dupláját, és erre azt mondja a szerző, hogy egyel kevesebbet. Ez iszonyatos koncentráció, hogy nehogy összeakadjon, és nem a másik variációt játsz. Az a kérdésem, hogy játsszátok a darabot, érezzék magukban a negyedeket, és figyeljék meg, hogy ez képest hogy fog elváltozni a lüktetése a darabnak. Zene.
rögtön minden összekeverednek a dolgok. És ez persze majd még a 32-es szóló részeknél is jelentkezik. Úgyhogy ez az ötlet tulajdonképpen, ami megragadja Daniel Hopp előadásában ezt a darabot. És az igazság az, hogy ez a stílus, amit Max Richter képvisel, ezt úgy hívják, hogy repetitív stílus, vagy inkább minimál stílus. Ez Amerikából származik, a 70-es években kezdődött. A lényeg az, hogy bizonyos motivumok állandó ismételgetésével egyfajta felületet hoznak létre, egyfajta ilyen hangulatot, és fokozatosan, mindig egy-egy elemet változtatva alakítják át a hangzásképet. Itt nem egészen a hangzáskép fog átalakulni, de majd meglátják, hogy a motivumok ismételgetése közben különböző jelenségek történnek. Például a második tétel úgy kezdődik, hogy nem pizzikától játszik a zenekar, ráadásul nem is nyolcadokat, hanem üveghangokat, flazsoletteket fognak játszani, azaz ráteszik az ujjukat, de nem szabad lenyomni nagyon erősen a húrt, és így felhangok keletkeznek. Hallgassák meg ezt a hátteret, és a szólista pedig ne csodálkozzanak, úgy fogja játszani, ahogy a szerző kéri. Aztán majd megbeszéljük, hogy mit csinált. Ugye nem erre emlékeznek, ugye? Ezt azért még a telefon is szebben szokta játszani. Az a szerzőnek a kérdés, hogy teljesen szabadon kell játszani. Olyannyira, hogy a játék módot is megválaszthatja a hegedűs. Majd menet közben a szólista fog is változtatni ezen. Most mi a különbség? Ugye a Vivaldi eredeti darabja, az tényleg a hazaérkezés melegét, egyfajta nagyon kellemes érzést akart sugallani. Hát egy mai komponista az lehet, hogy a fordítottját akarja sugallni, és azt mondja, hogy ilyen galaktikus darabot kéne írni, hogy kilőttük az űrbe, mint a Tesla ezt az autót a rakétáján, és most valahol ott kóvályog ez a dallam, ilyen foszlányokba. Összeáll végül a fejünkbe, mert minden motivumra emlékszünk, tehát tudjuk, hogy Vivaldi négy évszak tél, de mégis van egy egész más világban, inkább hideg van most, mint meleg. Ezt olvasta ki Max Richter ebbe a belemélyedésből. Fantasztikus ötlet szerintem. És akkor a harmadik tétel, az pedig gyakorlatilag egy ilyen, ott lehet a leginkább ezt a repetitív zenét kihallani a műből. Fokozatosan hullanak le így nyolcadokban a hangok, és ez megy végig az egész darabon, mint egy ilyen malomkerék folyamatosan halad, majd egyszer csak azt veszük észre, hogy ez a zsongó felület kap hátulról valamilyen dallami megtámasztást. Ez azt hiszük, hogy csak arról van szó, hogy a basszus végre megtalálta a vonót. És hogy valami történjen már a dalabba. Aztán nem értjük, hogy miért nem teszi zsebre a vonót, miért nem hagyja abba, és kiderül, hogy a hang most már elkezd mozogni, majd lassan kiderül, hogy ebből egy dallam lesz. És akkor fölfigyelünk, hogy hát nem csak a basszus játszik dallamot, hanem ott belül a szólamok között is vannak olyanok, akik nem tik-tik-tik-tik ilyet játszanak, hanem hosszú hangokat. És az lenne a kérésem, hogy próbálják ezt a tételt ilyen fordított módon hangatni, ilyen negatív módon. Ne arra figyeljenek, ami relatív hangos és mozgékony, és olyan nagyon szembetűnő, hanem azt, ami a háttérben van, ezeket a hosszú hangokat. Mert ez az üzenet a zeneszerzőnek. Ez az a gondolatvilág, amit ő szeretne közvetíteni. Egy pici részletet akkor játszunk ebből is. Még egy fantasztikus ötlet, hogy ugye normálisan egy ilyen barokk zenekarban csembalónak kell játszania. Az első tételben rendben is lesz minden, de a harmadik tételben be van állítva egy hárfa, mint hangszer, aminek semmi köze nincsen a barokk zenéhez, és a hárfának a hangja erősíti meg ezt a mély, gyönyörű, szép dallamot. Hölgyeim és uraim, recomposed Vivaldi,
A négy évszaknak a negyedik tételét, a telet fogják most hallgatni, Max Richter műve Bodor János előadásában és a Óbudai Danubia zenekar közreműködésével.
Hölgyeim és uraim, ajánlom, hogy évszakonként egy-egy darabot hallgassanak meg ebből, a YouTube-on fönt van az egész ciklus, tehát 4 ilyen művet komponált Max Richter, és hát akkor haladjunk tovább gyorsan. Ugye még nem utaztunk ma, és önök hiányolják, hogy nem tudják, hogy jövő héten hova foglaljanak valami jó úti célra helyet. Hát így a leírások alapján úgy látjuk, hogy Dél-Amerikában járunk. Vivaldi Bistro, Libro Bistro. Ez egy olyan kis, tulajdonképpen, mintha egy, nem is tudom, könyvtárszerű teázó, így tudnám hívni, mert semmit nem lehet kapni ott. Teát lehet kávét is kapni egy kicsit, ezt a bizonyos argentin maté teát is ott lehet nagyon finomat inni, viszont a könyvekkel teli polcokon van mindenféle nagyon érdekes információ arról, hogy Buenos Airesnek a története az tulajdonképpen hogy is volt. Szent Háromság városának is szokták hívni Buenos Aires-t, és a jószelek úrnője, Szűz Mária kikötője. Ez mind benne van a nevében, csak ezt elmondani elég hosszú lett volna. Egyébként mi meg úgy tudjuk, hogy a jó levegő városa, hát így is lehet fordítani. Vivaldinak nagyon nagy szüksége lett volna erre a városra, ugye, mert ő tüdőbajos volt, és azt nem tudom, hogy tudják-e a történetet, hogy ugye az egyházi bíróság azért meszelte előtt, csúnyán kifejezve a további szolgálattól, arra hivatkozva, hogy hát fizikálisan gyenge, állandóan tüdő baja van. A valóság az nem egészen ez volt, hanem az első és egyben utolsó miséjét, amit celebrált, azon a misézés közben eszébe jutott egy dallam, és hát gyorsan kiszaladt a sekrestyébe leírni a dallamot. Hát addig a hívők várnak egy kicsit, hát nem? Hát gondolhatják, a folytatás az lesz, hogy másnap vagy két nap az egyházi bíróság finoman szólva felmentette egészségügyi okokból a papi szolgálat alól. Szóval itt Buenos Airesben nem lettek volna ilyen problémái. Nagyon színes, nagyon érdekes város. Igazából Astor Piazzolának ezek voltak azok a helyszínek, amelyek nagyon kedvesek voltak. Ugye a tengerpart, ez a Rio de la Plata-nak a torkolatánál van, fantasztikus lehetőségek vannak, ott van maga a parlament, a főutcája, ez a hatalmas, széles, 8-8 szávos út két oldalt, és még a gyalogosoknak is van hely bőven. És hát ugye, hát ez a lényeg, ami miatt minket ez annyira érdekel, és az egész műsornak a címe, találjunk egy időpontot, hogy tangózhassunk meglehetősen későn. Például a mai koncert után lehetne jó tangózni. És amikor már elfáradtunk, akkor csak egy kicsit hezitálnunk kell. A tangó, az tulajdonképpen Buenos Airesből és Montevideóból származik. Legalábbis abban a formában, hogy mi ismerjük, mert nagyon kevés ismeretek vannak, hogy hogyan is jött először létre a tangó, ezt maguk az argentinok sem tudják. Egy biztos, hogy ez nem csak egy tánc, hanem ez egyfajta életstílus. Ebben benne van minden. Benne van az, hogy örülünk egymásnak, örülünk az életnek, örülünk a múltunknak, tudunk sírni, tudunk nevetni, mindenféle dolog van. Azt mondják, hogy hát persze, piros lámpás negyedekből kezdődött az egész dolog, mert hát arra fele lehetett ilyesmiket csinálni. Nem egészen erről van szó. Argentinában mezőgazdasági bevándorlók érkeztek, ugye az Egyesült Államok után Argentina fogadta be a legtöbb európai bevándorlót, és ott voltak azok a hatalmas feltöretlen pampák, amiknek férfi kézre volt szükség. És a bevándorlók zöme férfi ember volt. Ebből egy fantasztikus népesség torzulás keletkezett, nem voltak nők. Na most táncolni, meg mozogni nagyon szeretnek a dél-amerikaiak. A tetejében azért ott voltak bőven néger rabszolgák Afrikából is, akik hozták a maguk dupla mozgás kultúráját. És hát mit lehet ilyenkor tenni? Hát ahhoz, hogy nőt tudjon az ember szerezni, két lehetőség volt. Az egyik a prostituált, a másik a táncban a partner. Most a prostituáltat hagyjuk ki, mert az volt a legegyszerűbb, de hát az nem komoly kapcsolat. Igen, de ha nincsenek nők, akkor hogy lehet hozzájutni egy nőhöz? Hát úgy, hogy 9 hónapig tanulom, hogy a nőnek milyen szokásai vannak, és utána 2 évig tanulom a táncot, hogy aztán ne adj Isten az következő alkalom, amikor végre oda merészkedek a nők elé táncolni, én legyek a legmacsóbb férfi mindegyik közül. Mert akkor engem kiválaszt, mert akkora volt a választék, hogy csak a legjobb táncosokat voltak hajlandók a nők foglalkoztatni, hogy úgy mondjam.
Ezért a férfiak mindent megtettek, hogy jól tudjanak tangózni. Ezért lett maga a tangó egy ilyen férfias tánc, ami persze csak egy látszólagos dolog, mi férfiak mindig ezt hiszük, hogy mi vezetjük a világot, közben hát tudjuk azt, hogy a háttérben nem igaz ez a dolog. Ez a tánc is olyan, hogy a férfi irányít folyamatosan, de ki kell találni a nőnek a gondolatait. És az az igazi jó táncos, aki megérzi, hogy mit akar a nő a táncolás közben. Úgyhogy elképesztő tradíciója volt a tangó tanulásnak. Ha önök majd néznek képeket arról, hogy az állatvilágban is van tangó egyébként, ha néznek képeket arról, hogy tanulnak a férfiak táncolni, ne csodálkozzanak, ha a férfi férfival táncolnak, semmi köze nincs a homoszexualitáshoz. Egyszerűen az előbbi népesség arány miatt volt, és a férfiak egymástól tanulták el a fogásokat, és úgy titokban próbáltak egyre jobb lenni a másiknál, mert tudták, hogy a következő tánc alkalomával vetétárs lesz az, akivel éppen táncol. Kortól független a tangó, bármikor Argentinában az utcán le lehet állni tangózni, annyi kell, hogy valóan kell szerezni egy harmonikást, vagy akár egy ilyen zenegépet, amelyik sugározza, hát ezek is vannak. Én mondom, hogy van mindenféle. Astor Piazzolla egy ikonikus figurája az argentin tulajdonképpen zeneéletnek. 1921-ben született, és az az érdekes, hogy magával hozta az összes tradícióját az argentin népzenének, de mégis egész életében azon dolgozott, hogy ezt valamilyen módon egyesítse az európai tradíciókkal, az európai zenével. És ezért mindent megtett, minden pénzt összegyűjtött, hogy híres embereknél tanulhasson. Neki nem volt mindegy, hogy ki oktatja őt igazi zeneszerzésre, nem tangó zenére, hanem igazi zeneszerzésre. Úgyhogy többek között Párizsban volt Nadia Boulanger-nál, és hát a legnagyobb büszkeség és a legnagyobb összeget Alberto Ginastera-nak fizette ki, aki tulajdonképpen az argentinok Bartók Bélája, őt tekintik a nagy nemzeti zeneszerzőnek. Na most ebből az következett, hogy Astor Piazzolla egy rendkívül képzett zeneszerzővé nőtte ki magát, és minden értelemben, tehát kortárs zenét is tudott írni, klasszikus zenét is tudott írni, és ő megpróbálta a tangót, mint könnyed műfajt belevezetni a komoly zenébe, és megpróbálta ötvözni ezeket a stílusokat. Tehát például, hogyha azt hallják, hogy a bőgős a csapatban mindig ugyanazokat a hangokat játsza, és ezeket ismétli, akkor arra kell gondolni, hogy ez nem azért van, mert a bőgős nem tud más hangokat játszani, hanem azért, mert Bach stílusban Astor Piazzolla tökéletesen elsajátított, hogy hogy kell passacaglia-t írni. A passacaglia az nem más, mint egy variációs sorozat egy basszus menetre. Vagy hogyha azt hallják, hogy van egy dallam, és egyszer csak egy másik hangszer elkezd egy látszólag ellentétes dallamot játszani, azt már úgy hívják, hogy polifónia. Az megint csak azért van, mert ő a Bach stílusnak egy művelője volt. És nem akarom folytatni, de a kortárs zenei harmóniák, az meg a jazzből származik. Tehát amikor úgy érzik, hogy valami nagyon furcsa harmóniát van, nem, a jazz is megtanulta Astor Piazzolla. Volt neki zenekara, nagyon híres zenekarai voltak, rengeteg zenekara volt. Ez a 60-as évek elején, amikor már odáig fajult a dolog, hogy az ő hangszerelésében, erre is nagyon büszke volt, hogy kiváló a hangszerel, sorra vették fel ezeket a tangókat, de olyan feldolgozásban, mint amiben most fogjuk hallani. Ezt a bizonyos 4 évszakot, ezt 1970-ben komponálta, illetve nem a 4 évszakot, hanem annak a tértételét. Ugye azt tudják, hogy Argentinában most éppen nyár van, januárban, úgyhogy a tételek sorrendje is úgy van, hogy ősz, tél, tavasz, nyár, mert ugye ez nekik a ciklus Vivaldi útján. Vivaldiból néhány részletet fognak hallani, de valójában nem ez volt a szándéka. Ő a Buenos Aires-i 4 évszakot akarta megkomponálni, az ottani hangulatot, az ottani, hogy úgy mondjam, intonációját ennek a fajta zenének, amit az argentinok szinte nap mint nap ebben élnek, és ezt élvezik. Amit most fognak hallani, az tulajdonképpen ennek a ciklusnak a második darabja, a tél, és ebben fel fog bukkanni ez a bizonyos második tétel, amit János az imént még úgy játszott, hogy olyan furcsán, abból apró kis részlet. Amilyen feldolgozásban ez most elhangzik, ez nem teljesen az Astor Piazzolla féle, mert ez már szimfonikus zenekar, illetve kamara együttesre átirodott, Leonid Desztyátnyikov orosz zeneszerző, körülbelül Max Richterrel egyidős, elég jeles komponista Oroszországban, ő hangszerelte meg, és helyenként ezeket a Vivaldi idézeteket ő csöppentett bele a darabba. Hölgyeim és uraim, köszönjük szépen a figyelmet, ez egy utolsó jó szórakozás mára. Ne felejtsék el,
Tango Late Night.